Shining like a guide, I might float away. As the moon rises, far from the city lights, are you ready? We'll be gone for a while, just to blink of an eye, hide away in the sunlight. Are you ready? Pár évvel ezelőtt ki gondolta volna, hogy ez lesz a telefonom, ez pedig a pénztárcám. Mai nap mindenkinek érti azt, hogy az e-mailnek nagyon jó a telefon, meg a zenehallgatásra, a fényképezésre, de egy pár ilyen kiegészítő eszközzel már a személyes edzőm van, mikor én megyek futni, vagy esetleg az orvosom is lehet, mikor nézi a hősmérsékletemet, a vérnyomásomat, és hát természetesen a szórakozásomat viszem, és bárhol, bármikor tudom ezeket élvezni. Szóval ezért ez ennyire fontos a Telenornak. We are the drop, we are the bassline kicking in. We are young tonight, we'll make it. Ezek igazából most kezdődnek ezek a megoldások, azt fogjuk látni, hogy egy ilyen szemüveg, egy okosóra, egy telefon, egy szívritmusmérő, ezek a dolgok igazából hálózatot alkotva az ember testén különböző izgalmas új alkalmazásokat fognak kiszülni nekünk. Ezen túl pedig nem csak a testünkön levő, hanem a teljes környezetünkben levő dolgok, például az autónk, az otthonunk, ezek is mindennek ennek az egyéváló alkalmazásnak a részei lesznek. Akkor lesz az igazán izgalmas, mikor ez mind önállóan együtt tud működni. Never ending, burning in my heart. Sweet taste is so wild. We are the drop, we are the bassline kicking in. We are young tonight, we'll make it.